válaszolnak pár kérdésre szilveszter alkalmából. Válaszol akkor. És attól függ, hogy mire, meg hogy. Persze. Na, első kérdésünk kamera. És mi a véleményed erről a idei nagyjából? Ahhoz egy kicsit, hogy leült hirtelen, Igen. de ott a kérésem vagy a mondásom az, hogy ez a karácsonyi ünnepekre, meg karácsonyi viszonylatokban nagyon lehűlt a levegő. Lehet, hogy később meg fog változni. Igen. És mit gondol, hogy többi év folyamán hogy változik majd az időjárás? Hát januárban lehet, hogy hűvösebb lesz, lehet, hogy jobb idő lesz. Aha. És meg esős idő. mit gondolja, a következő 100 évben milyen lesz az idő? 100 évben? Igen, előre láthatólag. Na most én, ha megélném a 100 évet, vagy magad megélném, vagy te megélnéd, akkor hol lennék? Lenne még egy másik kérdésünk, ez egy kicsikét másfajta témával kapcsolatban, az UFO-król. Tudnál mondani valamit? UFO-k, az mi a... UFO-k, ezek a földön kívüli lények. Hiszel bennük? Na most néztem pont egy filmet, egy talpanállóba. Igen. Szintén ilyen revedátor, igen, nem lényeg, igen, nem lényeg. Őserdői állatok voltak, majmok, meg mit tudom én, igen. És azok is egy olyan élőlények, mint egy majomból származott az ember, és majomból üzült a élőlény, meg krokodil, meg vízi pókok, meg minden. Igen, de most az UFO-ról, a földön kívüli lényekről lenne szó. Na, éppen akartam úgy kihozni. Igen, na most nyáron, igen. Már meleg időben, azok a sárba földön járkáltak, és ott élemeztek, meg tapasztaltak, minden mászkáltak. Igen. Meg etintek, meg minden nem érdekel. És ez az UFO, milyen, minek is nevezik azt az UFO. Hát UFO, de olyan, mint a Fóka. Fóka, na. Igen, UFO-ka. Az a vízben is van, meg földön is van, hogy meg a tengerparton van, hogy jó élnek. És még Reméljük a jeges üzébe, vízbe, mindenbe tovább fogják bírni, mint mi a száraz földön. Lenne még egy utolsó kérdésünk, hogy mit kíván a gyerekeknek karácsonyra? Boldog új évet és kellemes ünnepeket, és akkor, hogy akkor a nők, vagy a család, Igen. szerelmet és boldogságot. Köszönjük szépen! Boldog új évet kívánunk! Jó munkát! Ezért, hogy levetted, és legalább egy fröccsöt így. Jó, rendben!